Na most talált anya ilyen kis hernyókat, és gondoltuk, elhozzuk őket. Szerintem nagyon szépek, és hogy nagyon szép lepkék lesznek belőlük. Elég undorítóak. Ilyenek közelről. De nagyon kis cuki. Az egyik ugrál is, 2 is. Bedobjuk egymáshoz. És összesen 6-ot találtunk. Csak egy elveszett. És nagyon szeretik kiüríteni magukból a lét. Csinálunk nekik ilyen kis növényházat. Ezeken a növényeken találtuk őket. Úgyhogy abból szedtünk. Igen. Hogy undorító vagy. Hát amúgy én azért nem szeretek ezekhez hozzányúlni, mert hogy ilyen lé jön ki belőlük. De itt egy mulcs, ezzel felszedheted. Bár sikerült, látom. Úgy, menjünk. És majd teszünk rájuk valami kis dobozkát. Amúgy nagyon kis cukik vannak. Minden nap tudósítunk majd róla, hogy hogyan fejlődnek. Ha ti is akarjátok látni, milyen pillangó lesz belőle, akkor iratkozzatok fel a YouTube csatornánkra.